Oké, és akkor most így a kenyai dolgokról esetleg tudnál egy picit jobban kifejteni a dolgokat, hogy mikor voltál először, hányszor voltál, és hogy miért pont Kenyába mentél magaslatra, hasonló dolgokról. Ö, 2021 áprilisában voltam, ott Aha. rögtön a Meze Jóbé után mentem. Ö, Szerettem volna egy jó pályaversenyt összehozni, Uh-huh. amiért akartam kimenni. Hát az első kenyéredzőtáv az eléggé káoszra, nagyon nagy káosz volt. Aha. Ugyanis én úgy kerültem ki, hogy nem egy külön ilyen edzőközpontba mentem, hanem nekem volt egy svéd futóismerősöm, Uh-huh. aki egyébként U20-as Európa csúcstartó volt, Aha. 10 000 méteren, Aha. és akkor neki volt egy kenyai ismerőse, és akkor hozzákerültem, ő főzött rám, stb. Tudtam egész jól edzeni, de az nem itembe volt, hanem az Uh-huh. Kapszabet, az ugye úgy szoktunk menni, hogy Nairobiból Eldoret. Aha. Eldoret az egy eléggé nagy város Kenyában, és ez pont az ellentétes oldalon van Kapszabet, mint amerre Iten Uh-huh. Eldorettől. Az kicsit alacsonyabban volt, ilyen 2000 méter Aha. környéke volt, de viszont az a hely jobban tetszett, sokkal jobban futható volt, így Uh-huh. teljesen más volt, tehát a mezőgazdálkodás is teljesen máshogy van felépülve ott. Ott voltak ilyen teaültetvények, amik között el lehetett futni. Aha. Kicsit másabb volt, mint itten, ahol csak igazából kukoricatáblák vannak. Aha. Viszont mivel ez egy kicsit kisebb, nem annyira futóorientált város volt, emiatt sokkal rosszabbul éreztem magamat, ezért aztán átmentem Ittenbe. Aha. Ugye ezt európaiak sokkal többen járnak oda, meg külön vannak hogy edzőközpontok is. Ez kicsit másabb volt, de sokkal magasabban. Ez már 2350-2400 méter Aha. magasan van, tengerszint felett. És az egy újabb akklimatizáció volt, 2000-ről felmenni 2004-re, mert Uh-huh. annyira nagy a különbség edzésben, hogy ott még egy pár nap kellett, körülbelül egy Aha. 5-7 nap. Öm, Az egy nagyon nagy tanulópénz volt, mert tényleg egyedül voltam, nem volt segítségem, aki így Uh-huh. irányítson, és ott is próbáltam résztávozni, de nem teljesen tudtam, hogy hogyan kalkuláljam, vagy ez az egy, amit ott csináltam edzést, az mondjuk az minek felel meg. Aha. Csak annyit éreztem, hogy nagyon elfáradtam. Hogy azt hittem, hogy ez egy nagyon rossz edzőtábor volt, és nem tudok Uh-huh. majd belőle futni semmit. Ahhoz képest pedig hazajöttem, és majdnem egyéni csúcsot futottam 3000 méter akadályon. Aha. Azt teljesen egyedül futottam. Majd utána másnap futottam egy nagyon jó 5000 métert, Aha. amit 2:01-es 800-zal fejeztem be a végén. Aha. Úgyhogy ott éreztem, hogy nagyon erős vagyok, és utána lévő héten, vagy egy héttel, vagy 2 héttel később a csapatbajnokság után futottam egy 3000 métert. Ott, ott futottam egy 8:00-ásat, Aha. amit az első felét vezette a Fazekas Milan. Aha. Úgyhogy ott az egy nagyon jó edzőtábor volt, azután vissza akartam menni, viszont egy kicsit ülepednie kellett ennek a sok új dolognak, tényleg ez a teljesen más világ van ott, mint itthon, Aha. teljesen más a kultúra is, úgyhogy annak kellett egy fél év, mire elkezdjek újra visszavágyni. Ö, És azóta nagyon nem szakadt meg ez a, ez a kiárkálás Kenyába. Uh-huh. Összesen voltam már 8-szor. Aha. Most január-február edzőtábor volt már a 8., amikor kint voltam. Uh-huh. Ö, de még mindig csak tanulok Aha. igazából, mert tényleg annyi minden van. Mindig belecsúszok valami betegségbe, vagy
egy hétig nem tudok futni, esetleg két Aha, hétig nem tudok. Most sajnos ezen ment el a Sevilla maraton, hogy ott tudjak futni, de tényleg van egy atmoszférája ennek a aha, kenyai edzőtábornak, meg hogy tényleg ott itt ember mindenki fut, uh-huh, de iszonyú tempókba is. Ja, vannak nagyon lassúak is, nagyon aha, gyorsak is. Tehát ilyen európaiak közül is, tehát csak a Amanal Petroszt emeljem ki, mint aha, német félmaratonista, maratonista. Nem régen futott 59-30-at, és tényleg így két-három naponta így csak így láttam így aha, kocogni, mászkált a városba, stb. Tehát aha, tényleg ez az emberek közelsége, meg ez az elit futóknak a közelsége, hogy uh-huh, ott van pár lépésre, nem tudom, egy iszonyú jó futó. uh-huh, Tehát az teljesen más volt, mint mondjuk egy versenyen, hogy ott már azért, hogyha versenyen találkozok ilyen kaliberű futókkal, ott megvan az a tekintély, vagy nem is tudom, az, hogy félek oda menni beszélni, esetleg aha. képet csinálni, stb. Tehát tényleg így másabb. Szoktál is velük edzeni, vagy más futókkal, vagy csoportba edzel ott, vagy szoktam látni, hogy egyedül is edzel többször, meg talán egyszer olvastam, hogy mondtad, hogy például a kenyaiak annyira nem tartják be az edzéseket, és hogy nehéz velük így együttműködni, mert így elfutják a dolgokat, hogy csoportba edzel ott egyedül, vagy hasonló dolgok. Um, egy időben próbáltam másokhoz csatlakozni. Ezt már annyira nem tartom, leginkább egyedül futok. Aha, Amikor becsatlakoztam, akkor egy brit csapathoz mentem mindig. Futottam párszor a Phil Sessamannal, uh-huh, esetleg még az Emil Keressel, aha, akit aztán azóta már a Renato Cano edz. uh-huh, Leginkább hozzájuk csatlakoztam, mert ott volt egy ilyen három-négy edzés, még 2000, 2023 telén, amikor becsatlakoztam hozzájuk, de azóta nagyon nem találtam olyanokat, akikkel uh-huh, így tényleg úgy érzem, hogy nekem én is nagyobb edzőtábort csináljak, de hogy nem uh-huh, menjen rá az, hogy most azért, hogy én beállok hozzájuk, akkor ez nekem nem biztos, hogy jó az uh-huh, tényleg az, hogy 400 métereken jó pár másodperccel gyorsabban futnak, vagy egy perccel rövidebb a pihenő, aha, így ezek miatt nem. uh-huh, És már sajnos ezekből kimaradok, tehát így a hosszú futást is kicsit azért nehezebben hozom össze. Én sokszor futom esetleg vasárnap uh-huh, a hosszút, vagy esetleg máshogy szoktam, még van egy út, ami igazából egészen sík a kenyai viszonylathoz, aha, vagy az itteni viszonylathoz, és én azt úgy szoktam, hogy egyébként is lefutok, tehát eleve úgy kezdődik nekem, hogy egy 15 kilométert én csak lefutok, uh-huh, de ott van egy 100-150 méter szintkülönbség, abban 15 kilométerben lefelé. Ők pedig ugye ott szoktak melegíteni, hogy azért nehezebben összehozható, hogy aha, én mondjuk futok egy 35-40 kilométert, ők pedig onnan futják, aha, ugye miatt. Igen, elején próbálkoztam, ott a legelső edzőtáborban tapasztaltam azt, hogy nehéz kenyaiakkal összehozni az edzést, mert volt, hogy ö, megbeszéltük, hogy 6-kor elkezdünk belegíteni, odafutunk a pályára, mindig volt egy hely az út szélén, ahol összegyülekeztünk, ott voltunk 20, pálya volt 3 kilométerre, futottunk a csoportba, és akkor annyit látok, hogy leintenek egy motorost, egy buszost, és akkor csak 1 kilométert melegítettek, és akkor köszönnek el, hogy akkor majd a pályán találkozunk. Úgyhogy ez is vicces volt, meg hogy futottunk 1000 métereket, és hogy ott elkezdték az elsőt 2:55-tel, aha, a 3 perc és akkor elején voltak 15-en, akkor az első után már kiszállt egy ember, akkor aha, a második 1000 már csak 3 perc volt, ott aha, megint kiszálltak páran, és akkor a végén már ilyen 3:10-ekbe futották, úgyhogy ez így sok, sok, aha, sok értelme nincs, hogy ilyen edzésbe beszálljak. aha, Úgyhogy jobb, hogyha
saját tempómat futom, Uh-huh. úgyis jobban érzem, hogy nekem milyen napom van, és akkor így, így szoktam megoldani. Magaslaton, hogy kalibrálod be mondjuk a tempókat, hogy nagyobb pihenőkkel futsz, vagy lassabban például a résztávoknál, vagy hogy mik ezek a változtatások, amiket így csinálsz, amiatt, hogy magaslaton vagy az edzésben. Amikor először felmálltam, akkor én abból a gondolatból táplálkoztam, amikor először Németh Gyula bácsiékkal fent voltam Romániában, magaslaton, akkor ott voltunk én és a Palkovics Pisti és a Fazekas Milan. Uh-huh. Um, Akkor ott mindig úgy számoltuk a pihenőket, hogy amit csinálnánk otthon, akkor annak a dupláját számoljuk, és akkor érzésre pedig futjuk érzésre hasonlóra, mint otthon, és akkor ezt így ö, tettem át, ezt a gondolatot a kenyai edzőtáborokba is, hogy mindig azért így a duplája, de legalább a másfélszerese legyen Aha. meg. És akkor a púzust úgy is látom, hogy mennyire megy fel, vagy mennyire megy le a pihenőben. Uh-huh. Ott azért jobban figyeltem, mint itthon résztávoknál. És igazából így szoktam Aha. meg. Egyébként is még ugye egy plusz 5 × 10 másodpercet ezrenként Aha. hozzászámolok, Aha. hogy attól függ, hogy hol futom, pályán futom-e, vagy kint az úton, Uh-huh. ahol, ami eléggé ilyen dimbes, dombos, úgyhogy az egy teljesen más Aha. tészta. És kb. Ilyen 4-5 hetekre szoktál menni, ugye? Igen, igen. És az első héten már csinálsz rendes edzéseket, vagy csak akkor még így nagyon akklimatizálódsz, és akkor könnyű futások, vagy már akkor is így résztávozol? Mm, Körülbelül ugye hatodik, hetedik nap szoktam először, Aha. hogyha jól emlékszek. Lehet, hogy egyszer volt már, hogy az 5. nap is résztávoztam, de azért 5 napot mindenképpen várni szoktam, hogy első résztávot Uh-huh. megejtsem, és az első résztávom is inkább ilyen rövidebbek szoktak lenni, Uh-huh. vagy esetleg tényleg valami threshold-szerűség. Uh-huh. Első pár napban könnyen futok, 10-12 kilométereket, és akkor utána így azért a dupla napokat visszahozom, hogy Uh-huh. legyen egy hosszabb is, és utána egy délután futok egy rövidebbet, így szoktam felépíteni. És a duplák között úgy általánosságban itthon is vagy ott mennyit pihensz? Ilyen 5-6 órát? Körülbelül egy a reggel és a délutáni? Körülbelül, Aha. körülbelül ugye a kenyaiak azok többet szoktak, ők tehát egy 9-10 órát szoktak, hogy elindulnak Aha. reggel 6-kor, vagy fél hétkor, akkor ők is azért ilyen délután Uh-huh. 3-4 körül elindulnak futni. Én ezért kicsit nehezebben kelek. Aha. Sz- Szeretem elhúzni az időt Aha. futások előtt. Minden más megcsinálok, hogy Aha. ami éppen eszembe jut. Um, de így szoktam. Aha. Azért akkor egy kicsit melegebb is van, Uh-huh. amit én annyira nem sajnálok, csak a nappal kell nagyon vigyázni, mert nagyon könnyen ugye Aha. le tud égni az ember. De az arra pont jó, hogyha mondjuk nyáron vagyok ott, akkor annyira ne legyen nagy meglepetés az, hogyha utána hazajövök szeptemberbe, és itthon viszont van 25-30 fok, Aha. akkor olyan És nagy különbség nincs. aha. És amikor hazajössz mondjuk egy edzőtáborból, akkor hogy van az első versenyed, hogy hány hétre rá, vagy napra rá időzíted az első verseny, után hazajöttél? Vagy például a maraton felkészülésben mikor rakod ezeket az edzőtáborokat a maratonhoz képest? Maratonhoz úgy szoktam próbálni időzíteni, hogy azért egy 2-3 hét azért legyen még a versenyig, vagy Uh-huh. tudjak itthon is edzeni, tudjak mérni esetleg még egy hosszú résztávot, vagy esetleg egy közepes hosszút bele tudjak Uh-huh. futni jó tempókba. Úgy azért ez kis önbizalmat tud adni, Aha. meg hogy tudjam, hogy mi lehet a realitás esetleg a versenyen, Uh-huh. hogy ne úgy álljak oda, hogy aztán 30-nál fejre állok, és már csak azon fogok küzdeni, hogy beérjek. Aha. Um, Az, hogy az első versenyen mikor van, az szokott attól is függni, hogy éppen melyik szezonban vagyok, hogy most éppen tavasszal Uh-huh. jövök haza, vagy februárban, vagy esetleg ősszel.
Legutóbb ősszel úgy volt, hogy egy szombat délután hazaérkeztem, és másnap reggel volt a vizernek a rajtja. Aha. Ez nem a legoptimálisabb, Mhm. ahogy, ahogy általában szokták, azért egy 2 napot szoktak hagyni, vagy legalább egy teljes napot azért Aha. pihenjen az ember, de sajnos nem tudtam más, hogy én azt vettem észre, hogy mindenhogyan tudok versenyezni. Aha. Versenyeztem úgy is nagyon jó, hogy mint így, hogy egy fél nappal később Aha. az évetel után tudok egy nagyon jót futni. Úgy is tudok, hogy 2-3 nappal később csinálok egy nagyon jó résztávot, Aha. vagy futok egy nagyon jó 30-ast, meg úgy is, hogy egy héttel később, Aha. esetleg másfél héttel később. Pedig azt szokták mondani, hogy ugye ez hogy 2 nappal utána, meg 2 héttel utána jobb, és hogy mondjuk ez a közötte sokaknak nem annyira jó, de akkor egy, annyira téged ez nem zökkent ki, nem? Igen. Néha azért szoktam hogy plusz egy napot rápihenni. Aha. 2 résztáv között mondjuk nem egy napot hagyok ki, hanem kettőt. Aha. Ö, Azért az érzéseimre szoktam Aha. hagyatkozni, hogy éppen hogy érzem, hogy tényleg azért jól sikerüljön, és úgy nem akarok belemenni egy résztávba, ami egyébként egy fontos résztáv így a maraton előtt, Mhm. hogy nem vagyok benne biztos, hogy meg tudom csinálni Mhm. jól, vagy úgy esetleg egy minimumra. Mhm. Most tudnál az ilyen legkeményebb maratoni hosszú futásokról, vagy az ilyen nagyon specifikus ilyen maraton résztávokról mondani pár szót, hogy mik voltak mondjuk a legjobbak, amiket eddig csináltál, vagy ott hány kilométereket váltogatsz, és szoktam látni olyat, hogy mondjuk futsz 2x12 kilométert, ezekről az ilyen specifikus edzésekről. Mm. Egyszer legutóbbi évről Például a a, 2:15-ről. ö, akkor Kenyába tudtam futni jó hosszúkat, ott Aha, futottam azt hiszem, hogy 35 vagy 36 kilométerbe futottam bele 2x10 kilométert, azokat fent magaslaton aha, 3:20-as tempóba futottam. Úgyhogy 10 másodpercet leszámolunk, akkor az 3:10-es tempó, aha, és eleve is már futottam 15 kilométert bemelegítésnek, amit azért itthon annyira nem szoktak annyit melegíteni, aha, hosszú résztáv előtt. Meg a Vizer félmaraton előtt egy héttel futottam egy 30-ast, aminek az összátlaga lett 3:25, mhm, és abban futottam 16 kilométert 3:11-es átlagba, aha, úgyhogy akkor már éreztem, hogy a félmaratonon 3 perces átlagonak mennie kell. aha, Főleg, hogy tényleg ahol Kenyába futottam, ott voltak eléggé kaptatós emelkedők is. Utána mhm, volt lejtő is, csak egy hosszú emelkedő után már nem esik olyan jól ez a lejtő, aha, hogy visszavált csak abba a 3:05-ös tempóba. mhm, Öm, Nagyon jó résztáv. Futottam még a maraton előtt 2,5 héttel egy 29 kilométert, aminek 30-nak kellett volna lennie, csak egy kicsit meghaltam a végére. aha, Ott futottam, 5x5 kilométer lett volna. Az első 4 darab 5 kilométert futottam 15:35-ről 15:20-ra. aha, Sajnos a végén kicsit meghaltam, mert 15 kilométert futottam kifelé, kicsit ilyen oldalszél volt, mhm, visszafelé megfordult a szél, vagy kicsit pofaszél lett, és föl az. A aha. végén már kezdtem kicsit elengedni, És ezeket ilyen, de milyen pihenőkkel, hogy ilyen egykilós ilyen lendületesebb ezeket, pihenők? ezeket 1 kilométer pihenővel futottam, és Aha, ezeket is ilyen 3:35-ös tempóra igen. futottam. Mhm, Meg decemberben futottam még egy nagyon jó mm, résztávot, az 4x5 kilométer volt, és 15-20-as átlagra. aha, Úgyhogy ezeket igazából ilyen standard szinteken tudom már hozni a hasonlókat, mhm, hasonló kaliberű edzéseket. Most is csináltam nagyon jó edzéseket a Sevilla maraton előtt is, amire aztán beteg lettem, meg most a legutóbbi maraton, tehát most is tudtam, hogy nagyon jó formában voltam. El tudtam futni olyan résztávot, hogy
6 kilométer, 5 kilométer, 4 és 3, Aha, és a 6 kilométert kezdtem el 18-12-vel, aha, ez ilyen és 3 perces. utána, Aha. igen, és utána úgy Igen. futottam, hogy 15:05, 11, szerintem 12 percen belül volt, a Mhm. 4 kilométeres korra futottam egy 8:52-es Aha. 3 kilométert. Ja, És akkor ezek, még, mond. és ezekből szoktam igazából Aha, kiindulni, hogy a hosszabb futások is nagyon megvannak, és hogy ezek a rövidebb résztávok is mennek aha, igazából, akkor tudom, hogy nagyon jó sebességem lehet aha. az, hogy azért végig bírjam azt a maratont, esetleg ilyen 3:04-es tempóba. Uh-huh. Ugye ezek a hosszú résztávok, amiket mondta, ezek nagyon ilyen a Renato Canova féle hasonló ilyen hosszú maratoni váltogatások, hogy tőle Igen, is szoktál így inspirálódni, vagy találkoztál vele, vagy például a Julian Vandersel, vagy hasonlókkal, hogy így ilyesmik, hogy igen. Ugye őket szoktam látni. aha, Kenyában találkoztam a Julian Vandersikkel sokszor. Egyszer be is csatlakoztam egy könnyű aha, hosszúfutásukba. Meg én Kenyában, ahol voltam szálláson, ott volt egy svájci futó, aki azóta abba hagyta a pályafutását, a Tadej Abraham. aha, igen, Nem is tudom, 42 évesen futott 2:04:46-ot igen, igen. a Valencia maraton, és akkor tőle láttam nagyon jó edzéseket, meg ő biztatott, hogy ezekből az edzésekben nagyon jót lehet futni. Uh-huh. Úgyhogy uh, ő is azért nagyon sokat segített. Ilyen, próbálok inspirálni, de sokszor úgy vettem észre, hogy a Renato Canova egy kicsit nagyon sokan lesérülnek tőle, mert nem bírják ezt Ne, a hatalmas mennyiséget, meg intenzitást. Régebben azt is mondta a Renato Canova, hogy 4 perc fölötti ezrek azok nem érnek semmit, szóval azt ne számolják aha, bele a heti edzésekbe. Most már azért futnak könnyebben aha, is 4:10-es tempóba, de még mindig sokan kiszállnak tőle. ja. És Ö, akkor te ilyen special blokkot nem is csináltál, meg nem is tervezett, csak inkább ezek a kontrollált dupla edzések. Na ugye, igen, aki nem igen. tudja, hogy a Canovánál a special block az 2 kemény edzés egy nap, és hogy azok elég, sokszor elég kemények, hogy például egy kemény, hosszú tempó délőtt, és utána meg ezrek mondjuk 10 kilis tempóban, hogy még gyorsabban. Szóval, hogy nem special edzések. Tudok mondani egy példát, ugyanis találkoztam, hogy amikor ott volt a Thales Abraham, akkor egyszer a nap végén kérdeztem vacsoránál, hogy milyen volt a mai nap, és akkor mesélte, hogy futott délelőtt volt 15 kilométerük, 3:10-es tempóba, Aha, ott utána pihentek egy 5 percet, és futottak egy 10 kilométert 3 perces tempóba. Az volt a délelőtti erős edzés, és utána ugye meg van szabva, hogy nem tölthetnek fel semmilyen jó, szénhidrátot aha, aznap, és akkor délután ez is az volt, hogy vagy egy 10 vagy 15 kilométert futottak megint ilyen 3:10-es tempóba, kint, utcán, és akkor beszálltak kocsiba, és bementek a Eldoreti pályára utána megfutni 10 darab ezret, amit, amire a standard tempó az volt, hogy 2:50, aha, és ugye mindenki odaszállt be. Valaki már csak 800-akat tudott futni, valaki 600-akat, volt, aki 400-akat, aha, de ő végig csinálta aha. ezt a 10 darab ezret, úgyhogy ez hú, De, brutál. aha, te akkor ilyet nem is tervezel, ilyen special blokkot, meg nem csináltál még. Hogy, Nem, hasonlót csináltam egyszer a Hendrik Pfeifferrel beszéltem, tőle egyszer elkértem a Valencia maraton előtt elkértem tőle az edzéstervét, és jó fej volt, és tovább küldte. aha, Ő szokott néha olyanokat csinálni, hogy hasonló, mint az a special block, de inkább egymást követő nap van aha, erős ja, edzés. Ö, Egyszer a Valencia maraton előtt próbáltam olyat 3 vagy 4 héttel, hogy futottam 3x10 kilométert, ilyen 3:09-es aha, tempóba. Sajnos ott is az időjárás viszontagságai miatt az utolsónál már csak 8 kilométer lett nekem, azt hiszem, nem ment végig a 10, aha,
és viszont másnap futottam egy 35 kilométert, azt ilyen 23-as tempóba. Aha, ez komoly. És utána hány napot pihentél, vagy hány nap volt könnyű utána? Hogy, Pihentem egy 3 napot, de éreztem, hogy ez egy kicsit sok volt nekem. aha, És lett volna egy 4x6 kilométeres résztávom, amiből 3-at tudtam megcsinálni, és utána megfutottam ezreket, de éreztem, hogy ez egy kicsit sok azért, hogy aha. egy halandó ember meg tudjon ilyet csinálni. Oké, és még amit így fölírtam is kérdeznék, az ilyen téperről, hogy hány napot pihensz rá egy maratonra, mikor csinálod az utolsó olyan kemény edzést, mennyire csökkented vissza mondjuk a utolsó hetekben a kilométert, meg a terhelést, hogy ezt például egy picit jobban kifejteném Hm? akkor. Utolsó 2 hétben egy ilyen 20-30-40 kilométerre vissza szoktam venni, Aha, de akkor is ezért maradok ilyen 140-150-nél. Lehet, hogy ez néha eltér, de ilyen plusz-minusz 10 uh-huh, maximum. Öm, Az utolsó erős edzésem az verseny előtt, hát egy ilyen 7-8 nappal szokott lenni, uh-huh, de akkor is maximum ilyen 9-10 kilométer a résztáv. aha, Verseny előtt másfél héttel még azért szoktam egy 10-12 kilométert résztávozni, aha, úgyhogy a verseny előtti héten ott csak az a 2 résztávon van, és szoktam szénhidrát kúrát tartani még, ami aha, a tépernek szerintem nagy része szokott, vagy a fontos része szokott lenni, hogy 72 órán keresztül nem eszek semmi aha, szénhidrátot, vagy csak nagyon csökkentve ez a napi 20-30 g aha, szénhidrát. Ez nem is éppen a leginkább mentális dolgok miatt szoktam csinálni, mivel úgy érzem, hogy nagyon kifogy belőle a szénhidrátból a szervezetem, és tényleg nagyon koncentrálnom kell, hogy tudjak egy egyenes vonalba futni. Úgyhogy azután úgy szoktam érezni magam a versenyen, hogy tényleg nagyon aha, fókuszált vagyok, meg tényleg ez a ilyen jó érzés szokott, jó uh-huh, érzéssel szokott eltölteni, hogy akkor újra kicsit ehetek és visszatöltöm. uh-huh, Ez a koncentráltság, hogy az is, hogy figyelnem kell, hogy mit eszek, uh-huh. az is sokba hozzájárul. Maraton Mert ja, bocs, mondjad. ja, csak annyit akarok, mert amúgy annyira nem szoktam így nagyon, nagyon odafigyelni arra, hogy miből mennyit teszek, és az Aha. a 3 nap azért többen így szokott segíteni, hogy most akkor odafigyelek erre. Aha, és a következő mi picit ebből jön, hogy a maraton közben hogy frissítesz, vagy miket használsz, milyen időközönként ezt erre lenni kíváncsi most. Tudok mondani igazából konkrét márkát is, én a Aha, Maurtennek a aha, 320-as drink mixét használom. Beszoktam keverni körülbelül hát 500-550 ml vízzel, és uh-huh, akkor azt szoktam szétosztani 3 kulacsra, körülbelül ilyen 160-170-180 milliliter víz, vagy izó, és akkor ezt szoktam meginni. Ami is sokat segített, az, hogy régebben sose tudtam az egészet meginni, korábban eldobtam uh-huh, a kulacsaimat, de viszont a Varsói maratonon direkt inkább vittem akkor magammal aha, 6-700-800 méteren keresztül, hogy meg tudjam inni az egészet. uh-huh, Úgyhogy azért is lehetett, hogy ennyire jól meg tudtam futni ott a végét. uh-huh, Ezt szoktam használni nagyrészt versenyeken, vagy mindig versenyeken ezt használom, géleket nem szoktam, aha, nehezebben bírja a gyomrom, és hogy ebből jól ki szoktam gazdálkodni, hogy uh-huh, tényleg nem is tudom, 60 vagy 80 gram szénhidrát van ebben a fél literben. uh-huh, Úgyhogy szerintem annyi, hát ilyen 60-80 gram lemegy óránként. Tehát ilyen szerintem egy 160-180 grammot szoktam így ugye egész maraton alatt elfogyasztani uh-huh, szénhidrátban. Edzésen is ugyanígy figyelek rá, de akkor van, hogy kicsit alul frissítek,
sajnos. Nehezebben, gyorsabban telnek így a kilométerek, és akkor nem mindig 5 kilométerenként frissítek, mint verseny közben, hanem 6-7 vagy esetleg Aha. 8 kilométerenként. És próbáltad például ezt, amit mondtad, hogy a Canova, hogy csinálja, hogy nem visznek be szénhidrátot, meg hallottam, hogy mondjuk ilyen kemény maratoni hosszúk előtt, hogy nem is, hogy éjgyomorra csinálják, hogy ezt az ilyen zsír mobilizációt így edze, hogy szoktál hasonlókat csinálni például? Megmondom őszintén, nem nagyon. Aha, Nem próbáltam még. Mindig azért megpróbálok valami kicsit enni egy futás előtt, aha, hogyha nem teljesen reggelizni. Nem azt mondom, hogy egy teljes angol reggelit megeszek így hosszú futás aha, előtt, de azért valami kis műzlit, vagy mézeskenyeret, vagy aha. bármit, ami kis egyszerűt mindig azért megeszek. A threshold edzések után figyelsz mondjuk az ilyen kajabevitelre, vagy ilyesmi. Pont a Hobbs Kettlerre volt egy ilyen interjú, és akkor ő mondta, hogy neki nagyon sokat dobott az, hogy az ilyen dupla thresholdok után ilyen 10 percen belül bevisz szénhidrát meg fehérjéből egy keveset, és utána 2 órával mondjuk egy rendes kaját, hogy a dupla thresholdoknál figyelsz valami ilyesmi rutinod van kajával, vagy? Um, Annyit szoktam csinálni, hogy ugye olyan sokat nem iszok, általában bekeverek egy ilyen 7-8 deci izót edzésen. Aha. Most egy 5x2 kilométer alatt azért nem fogy el Uh-huh. az egész, és akkor azt szoktam megint, meg esetleg viszek magammal fehérje italt, vagy Aha. esetleg valami fehérjés csokit, esetleg ilyet szoktam még. Uh-huh. Oké. Nyilván, mindig utazok résztávra, nekem Aha. azért egy ilyen fél óra, 30-40 perc szokott lenni, mire hazajutok, Uh-huh. úgyhogy erre azért megpróbálok odafigyelni, és utána otthon nyilván, hogyha reggel volt az edzés, és nem tudtam rendesen reggelizni, akkor utána. Aha. Azért arra odafigyelek. Oké, és szerintem az utolsó kérdésem már az így hát a jövőben vagy a tervekkel kapcsolatban lenne egyrészt a versenyekre is így hosszabb távon, illetve így az edzéssel kapcsolatban, hogy van-e olyan edzésmódszer, vagy edzés, amit így kipróbálnál, vagy hogy hogyan szerinted mi az, amitől még a következő szintre így ki tudnál lépni így az edzés munkában. Most megpróbálok egy kicsit visszatérni a pálya Uh-huh. versenyekhez, hogy egy kicsit gyorsuljak 5000 méteren. Szerintem tavaly akartam volna jókat versenyezni, de sajnos ugye az, hogy későn volt a maraton, és azután ott volt egy félmaraton EB is júniusban, amiatt kicsit fáradtnak is éreztem magam, vagy nem tudtam jó 5000-et futni, azért futottam egy 14:07-et vagy 08-at, Aha. azt hiszem, egy Veszprémi versenyen. Ott mindenképpen szeretnék minimum Uh-huh. egy 14 percen belüli 5000-et futni. Egyébként a maratonom előtt én futottam egy boszniai versenyen, sajnos csak 4,8 kilométer volt, de ott 13:58 lett volna. Uh-huh. A, lehet, hogy egy 5 másodperc plusz-minusz, ugye hogy ki tudja mennyire pontos a Yeah. GPS-es óra, de ott éreztem, hogy ott nagyon jól mentek Aha. a gyorsak is. Meg most is úgy érzem, hogy jól mennek a gyors futások. Uh-huh. Ö, Pont, pont mielőtt lesérültem, akkor futottam jó ezres edzést, úgyhogy abból kiindulva szeretném esetleg 3000 méteren is meg tudnám dönteni az Aha. egyéni csúcsomat, azt a 8:00-át, mert egy tized választ el, hogy legyen egy héttel Yeah. kezdődő 3000, az azért jól mutatna a World Athletics profilomon, meg tényleg egy 14 percen belüli 5 kilométer, meg kiderül, hogy tudok esetleg valahol pályán 10 000-et futni, vagy Uh-huh. még májusban egy utcai 10 kilométert. Ezek így fontosak lennének. Ilyen most nyilván a sérülésem után kicsit visszatérjek, és szeretnék félmaratonon egy nagyon jót futni majd Aha. szeptemberben. Inkább így ez a fő cél, hogy ott a Kadló Zolinak a országos csúcsát Aha. megfussam, amiatt lehet, hogy eleve a gyors futások miatt is szeretnék emelkedőket futni, Uh-huh.
az egy kicsit talán biztonságosabb, mint hogy most a pályán fussak max. 200-akat, esetleg Igen. max. 300-akat. Úgyhogy szerintem azt fogom majd mindenképpen Aha, bevezetni. Igazából ezek így a fontossági aha. során. Most megpróbál kicsit rövidebb távokon gyorsulni, Mhm, hogy aztán majd esetleg, hogyha futnék egy 61-el kezdődő félmaratont, akkor tényleg szeretnék azért szeptemberben maratont futni, de annak nem az lesz a fókusza, hogy most fussak 2:07:08-at, hanem ugyanúgy azért meg tudjam nyerni majd a Varsói maratont. Valószínűleg ott fogok mhm. maratont futni legközelebb, de decemberben mm, szeretnék Valenciába futni, Aha, ami azért arról híres, hogy ott nagyon jó eredmények igen. szoktak születni, és tényleg egy jó időt futni, hogy a jövő évi EB előtt Mhm. tényleg az, hogy ott majd tényleg egy nagyon kiemelkedő eredményt tudjak felmutatni. Esetleg Aha, egy top 12, top 10-et aha, szerintem az reális lehet, hogyha ezt most a következő időszakot ezt nagyon okosan aha. fogom megcsinálni. Na, hát szuper, szurkolok abszolút. Esetleg van még valami, amit így mondani szeretnél lassan, ez a második 40 perces blokk is lejár, vagy úgy mindent így elmondtam. Hát esetleg, aki akar követhet Straván, ott, Aha, ott látja az edzéseimet, hogy ja, olyan kommentelni nem szoktam, aha, sajnos, hogy most jól esett, vagy nem esett jól, de azért néha a részidőket kírom meg, hogy ja, milyen ja, lapláttal futom, aha, ja, ja, akinek ez érdekes lehet. szuper. Hát köszi szépen, most akkor leállítom itt is a